Sziasztok, én Herbausztik vagyok, és ez a Skype PvP sorozatom. Úgy tudom, hogy a harmadik része. Megint egyedül vagyok. Nem sikerült már senkit se beszerveznem, de ez nem lesz szám így örökre. A következő videómban úgy áll, hogy itt lesz Kis Liba velünk, és egy új gyerek. De ez egyáltalán nem biztos. Szerintem Kis Liba biztos, hogy itt lesz. Majd meglátom, hogy kit sikerül beszervezni. Na, ahogy az előző videómban mondtam, megmutatom azokat a gyémi cuccokat, hogy hol vannak, amiket tudunk. Tudjuk a gyémi sapkát és a gyémáncipőt. Kérlek titeket, hogyha tudjátok, hogy hol van a nadrág vagy a mellvért, azt írjátok meg kommentbe, vagy küldjétek el az e-mail címemre. Én szeretettel fogadom, mert nem hiszem, hogy néhány nap alatt ezt meg fogjuk találni, mivel már az egész Skype PvP-t bejártuk, de nem találtuk sehol, úgyhogy ezt még keresnünk kell. Na szóval, akkor már mutatom is nektek a gyémi cipőt. Na. Egy ideig ugyanarra kell menni, mint a gyémi kard felé. Ezt már mutattam az előző videómban a gyémi kardot, mikor ugyanis egyedül voltam szintén. Hát most akkor megmutatom a gyémi cipőt. És ugye a gyémi kardnál arra felé jumpolunk, viszont a gyémi cipőnél meg erre felé jumpolunk. Gyere át. És ezen az erdős szigeten van körülbelül különben. Hát ez nem igaz! És ezen az erdős szigeten van különben az 50 dolcsis enchant aranyalma. Hogyha lesz még kis időm, akkor majd följumpolok érte, mert hát ugyanis elég kevés van, mert volt 26 darab, de a társammal, Kis Libával kis gyilkolászós körútra mentünk, mert kellett nagyon a pénz, és akkor kivittem néhányat, mert egy olyan szigetre mentünk, ahol egyszerre 4 darab páncélos volt, és hát úristen. És hát azokra ugye kellett az enchant aranyalma. Hát végül le is győztük őket. És itt át kell jumpolni a gyémi cipőhöz, és 50 dolcsiba kerül egy darab gyémánt cipő. Szerintem totálisan megéri. Hát én most ugye nem veszek, mert nekem van gyémi cipőm, csak ja. Az előbb gyűjtöttem össze, mielőtt még elkezdtem videózni egy kisebb szettet, mert ugyanis hát 2 szettet elveszítettem. Ugye az előző videómban voltak tök jó enchant szettek, abból 2-t elveszítettem, az egyiknél egy páncélossal, hát ez nem igaz. Az egyiknél egy páncélossal való harcban, a másiknál meg lelöktek. Tehát ez volt a gyémi cipő, most jön a gyémi sapi. A gyémi sapi az XP pot is mellett és szigetre kell jumpolni. És akkor itt ez a 2-es bázis. Ide. És ott van abban a várban a gyémi sapi. Be lehet jönni. És ott van bent a gyémi sapka, látjátok? Hát sikerült. És az ingyen van, tehát egyesével lehet szedni, de ugyanúgy ingyen van. Ennyit tudunk egyenlőre. Hát mivel ez ilyen rövid idő volt, ezért megyek és feljumpolok az 50 dolcsért való aranyalmához. Hát, hogyha sikerül. Jó sokszor megpróbáltam. Egyszer ott is voltam, de fönt volt egy totál erős gyerek, enchant páncélokban, és megölt. Nem bírtam vele. Túl erős volt. Félreértés ne essen, nem ott voltam enchant setben. Nem annál veszítettem el, csak hát meghaltam. Hát most egyet trollkodtam. Nem szeretek trollkodni, de most kicsit trollkodtam. Hát ez nem igaz. Az ugrás az nekem sohasem megy. Úristen. Hát nem igaz ez így. Van még egy hely.
De ott 200 dolcsért lehet szedni az aranyalmát. Hát oda könnyebb földjumpolni, de azért nem akarok 200 dolcsért egy darab aranyalmát. Azért enchantot. Hát. Azért ez már tényleg sok. 200 dolcsért. Úgyhogy inkább a barátommal, mikor felfedezőkörútra jöttem, akkor ezt észrevettük, és a barátommal inkább akkor ezt választottuk. Nem azt öltem meg az előbb? Szerintem igen. Kilépett. Ezt utálom, mikor így kilépkednek. Ez ölt meg engem az előbb, úristen. Inkább hagyom, hogy fölmenjen. Azt majd megyek. Nem lövöm meg. Félek, hogy megtámadna. Ezeket utálom, mikor itt jönnek, mert itt annyira jó cuccok vannak az alagútban, tehát itt van melvért is, meg kőkard is, és azok így mindig megölnek, akik itt jönnek. Páncélos az már ugye eljumpolt. Nem túl messzire az a bajom. Hát ez nem igaz, ez az ugrás, ez nem megy nekem. De ez az egy ugrás, ezután tökre át tudok jumpolni, de ez az egy ugrás az, ami engem mindig megállít, és ezért nem bírok át jumpolni. Mert a végén meg elfogy az életem, hát és leesek, ugye. Na most, hogy mit csináltam, nem tudom. Inkább lehívok kis kaját. Szerintem lassan leállítom a videót, hát ebben a videóban nem hiszem, hogy nagyon fel fogok tudni jumpolni. Hát ahhoz jobb jumposnak kéne lennem. Nem vagyok a legjobb jumpos. Mindegy, ez az ugrás egyszerűen nem megy nekem. Az előbb sikeresen megcsináltam, és utána vége. Teljesen. Mikor a páncélos lelőtt, utána nem bírtam még egyszer átjumpolni. Hát is majdnem! Na, akkor hát ennyi lett volna a videóm nagy része. Az a baj, hogy ami kell nekem, na, akkor itt a chestem. Ugye ezt mondtam, hogy 2 szettet itt elveszítettem, itt szépen bepakoltam, hogy a Jamie Malvert, ugye ez volt az egyetlen Jamie Malvertem. Ugye az még kell nekem, abban nem mentem ki, azért annyira hülye nem vagyok. És akkor itt összeszedtem már a Jamie sapkát, Jamie cipőt, a Malvertet és a nadrágot, azt nem tudom, hát ezt a kettőt is úgy szereztem, hogy mikor kinyertek egy páncélost, én ott voltam, ott teremtem. Mindegy, mert úgyis enchantolni szeretnék, akkor ha az enchant aranyalmához nem tudok följumpolni, akkor mondjuk eljumpolok az enchant helyig. A francba! Hát és nem estem mellé. Ha mellé esek, akkor nem vesztek pénzt. És nem estem mellé. Ez az első milyen. Na. Itt van ezen a szigeten az enchant hely. Ott van, ott van bent a vízesésben. Még meg szeretném mutatni, de ez nem jó, hogy egyfolytában, hogy megölnek. Hát. És mekkora mázli, de most meg leesek. Ezt szeretnék. Na mindegy, a videómnak úgyis mindjárt vége. Tehát ez volt a Sky PvP sorozatom. Azt hiszem, hogy a harmadik része. Még ennek utána kell járnom. Na, még egyszer eljumpolok. Ott van bent a vízesésben. Megpróbálok bemenni. Itt mindig én is kilépegetve. És ez az, bent vagyok. De klassz átalakítottak. Na, ez volt akkor a harmadik rész. Majd még csinálok meg ilyen videókat. Sziasztok!